Köszöntöm a VKC televízió nézőit, Önök a heti krónikát látják. Még mindig vannak kiadó helyiségek az egészségházban, várhatóan közért nyílik a Tavi Rózsa büfé helyén. Az aktuális önkormányzati pályázatokról Orosz György gazdasági irodavezetőt kérdeztük. Az új egészségház átadásával több helyiséget kínál leendő bérlők számára az önkormányzat. Egy bérlőt már kiválasztottak a pályázók közül, a büfé üzemeltetője már megvan. Többi helyiségre is folyamatos a jelentkezés. Orvosi körökben elterjedt, hogy Budafalászon épített az önkormányzat egy új egészségházat, és orvosi vállalkozások, akik kifejezetten egészségügyben dolgozók keresik a helyiséget. Elég komoly érdeklődés van, szerzéskötés még nem történt, de szeptemberben várható az üres helységeknek a bérbeadása, illetve tárgyalások folynak még, hogy milyen olyan finanszírozott egészségügyi ellátásokat lehet idehozni Budakalászra. A város hivatalos honlapján a helyiségbérletre vonatkozó kiírások részletesen is olvashatók. Folyamatos az önkövet honlapján ki van írva a pályázat, ott minden részletet el lehet olvasni, de ameddig van üres helyiség, addig a pályázatok folyamatos lesz az elbírálás, és szeptember elejétől lehet elkezdeni ott igazából a praktizálást, a rendelést. Egy másik aktuális kérdés az Omsk-tó partján lévő Tavi Rózsa épülete. A tavalyi év folyamán számos panasz érkezett a lakópark lakóitól a túl hangos zene miatt, ezért az önkormányzat úgy döntött, nem üzemelhet ilyen jellegű intézményként tovább. Az új bérlő már megvan, várhatóan közértként üzemel majd. A Tavi Rózsa épületét az önkormányzat megvásárolta, kifejezetten abból a célból vásárolta meg, hogy megszüntesse az ott folyó áldatlan állapotokat. Megpályáztattuk az ingatlant, a pályázati feltétel az volt, hogy üzemeltesse ott a leendő bérlő egy nyilvános vécét, illetve nem működhet semmiféle kocsma vendéglátóipari helyiség figyelemben a lakóparkra. A lakóparkból érkezett olyan igény, hogy esetleg egy élelmiszerboltot, vagy valamit, ami el tudja látni azt a környezetet. Jött is be egy pályázat, előreadott tárgyalások folynak abban az ügyben, hogy ott létrehoznának egy kisebb ABC-t, ami az ott élő idős embereknek nagyságának megkönnyíti az életét. A szerzéskötés szerintem augusztus folyamán megtörténik, nyilván van egy 3-4 hónap, ameddig átalakítások folynak, és akkor fog megnyílni, de pontos határidőt nem tudok, de évvégére biztos üzemelni fog. A bérleti jogot 5 évre kapta meg az ABC üzemeltetője, ami további 5 évre hosszabbítható. A Nándorfehérvári csata emlékére egész napos program zajlott a közelmúltban a Kós Károly Művelődési Házban. A Szent Korona Szabad Egyetem szervezésében a Hunyadi János kori hadviselésről és fegyverzetről tartott előadást dr. Hidán Csaba. Hidán Csaba Kolozsváron született régész, történész, harcművészet oktató, az Aranyszabja Történelmi Vívóiskola oktatója, aki már közel 20 éve foglalkozik a nomád magyar harcmodorral és harcművészettel. Nomád harcművész táborokat indít, ahol oktatja is a fiatalságot. Ezúttal Budakalászra látogatott, ahol arról is mesélt, hogyan került közelebbi kapcsolatba az ősi harcmodorral. Gyerekkorban igen érdekeltek a régi históriák, mondák, legendák, mesék. Természetesen először édesanyámék meséltek nekem, vagy olvastak történeteket, akár Benedekelek, vagy Orbán Balázs történeteit. Később az érdeklődésem komolyabbra fordult, és sokat köszönhetek az iskolai tanáraimnak, és később az egyetemen a tanáraimnak. Ahogy egyre komolyabban érdekelt, ugye egyre komolyabb szövegeket olvastam, és egyetemi hallgató koromban már a szakdolgozataimat is fegyverekből írtam, illetve hadtörténetből. Így lettem lassan-lassan hadtörténész, fegyvertörténész. Na most a mozgás. Egyrészt nagyon érdekes, én Kolozsváron születtem, és gyerekkorban nekünk külön volt a fiúknak és lányoknak a tornaóra, és mi fiúk vívást tanultunk. Ez fa kardokkal volt, azóta se találtam meg a tornatanárnőt, aki oktatta ezt nekünk, de vannak fényképeim. Vannak fényképeim, ahol 9-es rendben vagyunk felállva, és forma gyakorlatot végzünk fa kardokkal. Most akkor nem tudtam én, hogy ez milyen nagy dolog. Amiután már felnőttem és kutató lettem, jutott eszembe, hogy hát ez gyerekkorban már volt. Utána tudatosan kezdtem ezt kutatni és edzeni, végezni. A magyarságnak rendkívül erős katonai hadszervezete volt, írásos emlékek is fennmaradtak e tényről, hiszen Bölcs Leó bizánci császár krónikása is említi a magyarokat.
A mongolok titkos története, amely egyébként valójában Dzsingisz Kán életírása, például arról is ír, hogy a harcosok béke idejében nagyszabású vadászatokat tartottak, és így gyakorolták a hadmozdulatokat. És így volt ez nomád őseinknél is. Hidán Csaba a bemutatón teljesen autentikus ruhába öltözött, és ahogy nomád őseink ruházatát magyarázta, úgy vette fel egymás után a ruhadarabokat, és mutatta meg viselésük fogásait. Előadása során felvette nomád őseink fegyverzetét is. A melvért viszont felfogja az ütésnek az erejét is. Tehát ezért volt sodrony, a fejemen sodronyos vassapka van, és sodronyink, neki sodronyos tarkó és nyakvédője, illetve acél mell és hátvértje van. Most érdekesen használtak jellegzetes páncélszúrótört, húzd ki, amit Misericordiának, kegyelemtörnek is neveznek. Ez egy jellegzetes gótikus Misericordia, ez is kegyelemtör. A penge keresztmetszete rombusz vagy háromszög alakú, elsősorban szúrásra van kiképezve, hogy felszúrjon a hónaljánál, és a penge keresztmetszete olyan, hogy behatol a gyűrűk között, kifeszíti a gyűrűket, ha marokra fogja, át tudná szúrni a sodronyinget, vagy a nyakba, hogyha marokra fog fentről lefele. Marokra fentről lefele. Tehát át tudná szúrni a páncél gyűrűit, ez a Misericordia, vagy kegyelemtőr, egy jellegzetes gótikus fegyver. Buzogányról, bárdokról már beszéltünk. Főleg a török sereg használta a harci késeket, törökök, tatárok. Különböző méretű harci késeket. Hasznos a harci kés ostromkor. Tudnék, megtörténik, hogy ostromkor a folyosón vagy a falak között, a kapu közbe összezsúfolódik a sereg. Hosszú fegyvert akkor nem lehet használni, és akkor félelmetes az előkapott széles, erős pengéjű szúróvágó fegyver, akárcsak, mint a páncélszúró, a Misericordia. Bocsánat, amit Csaba mond, hogy közelharcban, ha összetorlódnánk, akkor ezt a szarját is se tudom húzni rendesen. Nem lehet megforgatni. Vagy a markolattal ütött. Viszont, hogyha közelharcban előkör egy ekkora kés, akkor könnyebben lehet forgatni. Vagy vágni. Nagyon érdekes a lándzsás hadviselésnél a kés használata. Ha valaki lát, jó több száz évvel később történik a film Alatriste kapitány. Látta valaki? Spanyol gyalogos lándzsások. Van egy lándzsasor. Egymásnak feszülnek a hosszú lándzsáik. Fogd úgy, mintha lándzsa lenne. 3,5 méteres lándzsák. És akkor vannak a fiatalabb harcosok, és a lándzsák alatt elkezd mászni, és felszúrnak itt. Mert olyan hosszúak a lándzsák és az alabárdok, hogy nem tudnak vele, hogyha egyszer már egymásra feszült a két hat sor, nem tudnak átani. Ők lehajolnak, vagy négy kézzel végigmászott, és egyszerűen felszúrnak a törjeikkel, vagy átvágják a térdinak. Hidán Csaba számos kutatást végzett a témakörben. Kaukázustól egészen Texasig. Utána mentem, mesterekkel beszéltem, és a végén a minősítésnél Hongkongból kaptam, Lee Kang Wing mester, től kaptam a minősítést. Ő egy Shaolin világmester, nem kungfuból. A diplomámon azt írja, hogy magyar és sztyeppei hagyományokon alapuló harcművészet. Tehát ez, amit én csinálok. Én Aranyszabja történelmi vívóiskolának nevezem. Magát a harcművészetet nem nevezem el fantázia névvel, hiszen egyik könyvemben, 96-ban jelent meg, azt a címet adtam, hogy ilyen volt, ilyen lehetett. Mert nem tudjuk pontosan, hogy milyen volt. Egy részét tudjuk, egy részét nem ismerjük. Az a része nyilvánvalóan kiegészítés, rekonstrukció. Most, hogy használható vagy nem, az eldönti a mozgás. Vívtam kapuírással, vívtam nyugati vívókkal, oroszokkal, japán kendósokkal, kínai kungfusokkal. Volt, amikor győztem, volt, amikor veszítettem. Viszont egy működő, használható harcművészet. Őseink szenvedélyes vadászok voltak, ez a szenvedély apáról fiúra szállt. Hidán Csaba is fiával mutatta be a gyakorlatokat. Kezdjük! A kesztyűink modern kesztyűk, bár nincsenek kifelme a szabjáink, nemes acélból készültek, mint nem akarjuk eltönni egymás ujjait véletlenül. Néha azért sikerült. Néha azért sikerült. Kettős talán.
Hidán Csaba, Shaolin mester is. Hosszú lenne a harcművészetek története, több ezer éves múltra tekint vissza. És maga a Shaolin az Kínába alakult ki a Tang dinasztia idején. És ha megnézzük Kína történetét, a 20-valahány dinasztiából, nagyjából 24 dinasztia van, abból három kínai, az összes többi északi nomád eredetű. Tehát vagy Hun eredetű, vagy Topa eredetű, vagy Kitaj, vagy Mongol. Most ezek mindig a sztyeppéről mennek be. Nyilvánvalóan van egy keveredés. Mindegyik a saját harcművészetéből hozzátesz, és Kínában a kolostorokban megmaradt. Most miért pont a Shaolin mester, Li Kangwing mester? Tudjuk, ők használnak napjainkban szabját, lándzsát, harci bárdot, alabárdszerű fegyvereket, botot és különböző késeket vagy rövid kardokat. Tehát maga az eszköztáruk közel áll a középkori sztyeppeihez. És ezért írta rá, hogy nem kínai, hanem sztyeppei és magyar hagyományokon alapuló harcművészet. Na most, ha van egy tárgyunk, egy rövid kard, annak van egy hossza, szélessége, súlya. Nyilvánvaló, hogy hasonló mozdulatokat lehet vele végezni. Na és így figyelt fel rám egy magyarországi szanda találkozón, az harccentrikus harcművészetek találkozója. És felfigyelt rám, volt nekünk egy harci bemutatónk, és úgy aztán vizsgáztam nála többször, és úgy kaptam tőle a minősítést. A harcművészeti bemutatóra sokan voltak kíváncsiak, a művelődési ház nagy terme szinte teljesen megtelt látogatókkal. Átadták az egészségházat, csökkent az Erdőhátút átmenő forgalma, és sikeres összefogás valósult meg a Duna áradásakor. Az elmúlt időszak aktualitásairól Major Ede képviselővel beszélgettünk. Köszöntöm nézőinket! Vendégünk Major Ede, az Oktatási, Kulturális és Sportbizottság elnöke. Köszöntöm itt a stúdiónkban! Kezdjük csókolom! Tisztelettel üdvözlöm a Budakalászi téren nézőket! Levonult az ár Budakalászon is, és a városban is számos helyen kellett védekezni. Ugye egyrészt Nyugáttal a pszichiátria környékén, és a Dunaparton, illetve egy új helyszín is volt idén, ahol ideiglenes védmű épült, a Barátpatak és a Duna találkozásánál. Önök melyik, vagy ön melyik helyszínen volt jelen, hol volt szükség rá, hogy az önkéntesekkel együtt részt vegyen az árvízi védekezésben? A Gálfi Béla kórháznál vettem részt két napot, tulajdonképpen a munka megkezdésében vettem először részt, utána pedig hát az utolsó napon a védekezésben, akkor már sejthető volt, hogy mekkora árral állunk szembe. Sajnos még így is egy picikét a vártnál is több vizet kaptunk, a 20 centi körül becsülték az értékét a 860-as víztetőzésnek az előzőekhez, de 33 centi lett, tehát akkor az 893-mal tetőzött, és még egy dologra szeretnék kitérni, a patak eltömmekelését, hogy végül is engedélyezte, kormányhivatal vette át itt az irányítást, ugye az egész országban, mint tudjuk. Ez óriási segítség volt a városnak, én úgy gondolom, mert a vasútsornál például ugye tudjuk, ott olyan 1-1,5 méterrel az ereszt csatornák fölött állt volna a patak mederbe a visszadúzzadt víz, és nem biztos, hogy azt meg tudtuk volna védeni. Számítások szerint olyan 90-100 ezer homokzsákra lett volna szükség, és az idő is nagyon kevés volt, de hát sikerült végül is nem kis munka árán, és engedélyezték a patak eltömekelését. Harmadjára, negyedjére sikerült egy speciális
földanyagot találni, és még azt grafittal, agyaggal összekeverni, ugye, ami a víz alatti része volt a eltömekelésnek, a többi pedig hát szintén egy speciális termőföld jellegű, de az is egy agyagos dolog volt, és hát ezt nagyon hamar sikerült végrehajtani, illetve jószerével egy éjszaka 3500 köbméter föld került a patakba, és az óriási segítség volt a városnak, és azért mindenki megnyugvással vette, hogy ez így zajlott le. A Gálfi kórháznál ott egy jó 500 méteres szakaszról volt szó, ahol védekeztünk, illetve még a gát végig Szentendréig meg lett magasítva, tehát bőséggel 4 zsákkal fölötte voltunk a várt átlagnak, mert úgy ítéltük meg, hogy több zsákot kell rakni, és nagy szerencsénk volt, hogy jöttek az önkéntesek is le a kalappal mindenki előtt. Én külön nem emelnék ki senkit se, az önkénteseket említeném csak meg, és a tűzoltóinkat, a mi saját önkéntes tűzoltóink rengeteget segítettek. Ugye most egy fontos kérdés, hogy a patak el lett zárva, de ez csak egy ideiglenes megoldás volt. Van-e most arra bármiféle visszajelzés, hogy állandó jelleggel meg legyen oldva ez a kérdés? Igen, szeretnénk megnyugtató módon lezárni ezt a dolgot, tehát hogy egy végleges zsilippel, úgyhogy tárgyalunk a fővárossal, és akkor valami végleges megoldás, mert ez lenne a járható út. Ez mindenkinek a megnyugvása lenne, és akkor nem számíthatunk már ilyen hatalmas veszélyekkel. És még egy fontos kérdés, árvíz után a takarítás. Most hogy áll ez Budakalászon? A zsákok azért jelentős mennyiségben lettek elhelyezve. Gondolom, ennek is gondoskodni kell az elszállításáról. Ez megtörtént-e, már elkezdődött-e? Igen, mint egy 43 ezer homokzsákot raktunk le, hát ezek ki lettek ürítve, és további felhasználásra várnak, mivel 70 forintba kerül egy ilyen zsák, annyit tudni kell róla. A homokot azt ártalmatlanítani kell, tehát nem lehet még egyszer felhasználni, ugye ez egy fertőzött anyag, ami vizet kapott és átázott ezzel a szennyezett vízzel, és hát ez ártalmatlanítóba kerül, és ezt nem lehet felhasználni másra, jó ideig. És akkor most az árvíz után egy kicsit kanyarodjunk a saját körzetéhez. Most számos fejlesztés történt az elmúlt egy hónapban. Nemrégiben adtak át egy óvifoci pályát a Nyitnikék óvodában, a Pomázi úti Nyitnikék óvodában. Mit lehet tudni ennek a programnak a hátteréről? Hát ez egy országos program, annyit kell róla tudni. A Buzánszky Jenő bácsi a fővédnöke, és itt szeretném kiemelni a Balogh Gábor nevét. Ő állt az óvifoci program mögé, illetve az igazgatónő Fidesz nőtagozat részéről, a Katalin mellette volt a programnak, és olyan szerencsés találkozás volt, hogy egy gyógyszeriparban tevékenykedő budakalászi házaspár, aki szintén ott tevékenykedik, ott van a telephelye, és megkereste a hivatalt, hogy ő a TAO által ugye visszaigényelhető pénzzel, hogy hát szívesen felajánlaná a város javára, és akkor találtuk ezt a megoldást, és akkor már tavaly ugye a Szent István telepi óvodába sikerült az elsőt országosan avatnunk, illetve most az idén is az elsőt, immár a városunkban a második, és külön örülök, hogy ez az én körzetemben valósult meg. Erről annyit kell tudni, hogy 6x12 méteres a pálya, a gyermek nem tud megsérülni, tehát bármit lögdösik egymást, annyira ki van találva, ez egy speciális magyar fejlesztés, és műfűvel különösebb karbantartást nem igényel, egyszer esetleg valami erősebb slaggal vagy takarítógéppel lepucolják, és semmi más nem igényel. Nagyszerű kiegészítő felszerelések vannak, annyit kell róla tudni, tehát nem csak futballozni lehet, kosárlabdát, kézilabdát lehet játszani, mindenféle készségfejlesztő olasz műanyaggal alkalmatosságok vannak, a tipegő, topogó, a kis gömböcske, de a gyerekek szerintem már sokkal többféle játékot kitaláltak, mint ami úgy nagyjából elő volt irányozva, és visítanak, élvezik, annyira szeretik. Ennyi lesz-e dolog. Vajon folytatása ennek a programnak? Tehát van-e még hely Budakalászon, ahova még elfér egy ilyen pálya?
országosan biztos, hogy lesz folytatása. Hát igen, esetleg van még egy óvodánk, de hát azért nem szabad telhetetlennek lennünk. Itt azért el szeretném mondani egy picikét, hogy igen, egy picikét ki van az önkormányzat is, meg a lakosság éhezve a sikerre. Tehát mi is egy picikét a képviselőtestület úgymond egészséges módon, mint a sportolók is, hogy éhesek vagyunk egy picit, és kell a siker, és akkor jön egy kicsikét az önbizalommal, jókedv, minden, de ez nagy részben köszönhető, én visszavezetem az elmúlt évek pontos, precíz és kemény munkájára. Úgy az önkormányzat részéről, mint a képviselőtestület is egyértelműen mögé állt a fejlesztéseknek a városba. Civil összefogás nagyszerű. Lásd a Leckolortól kezdve, ugye, hogy egy hűségvárosát, Sopront ugye meg tudtunk verni, a finish, bele tudtuk finiselni őket, tehát ez egy óriási dolog. Ott Szent István telepen egy külön gratula a Szent István telepi szülőknek és a közösségeknek, meg mindenkinek, szóval le a kalappal. Egy egészséges városnak így kell működni, én úgy gondolom. És ha már az egészséges várost említette, akkor az egészségházról is beszéljünk, hiszen a közelmúltban ezt is átadták. Mikorra várható az orvosok visszaköltözése, tehát az ütemezésről mit lehet tudni? Nyilván ez sokakat érint, hogy mikor lehet már oda menni orvoshoz. Egyelőre ugye a kiállítás, hogy a megnyitón is elhangzott, délelőtt, illetve délutáni órákban most kiállítás van nyitva, de az első orvos érkezése az a hétvégére válható a költözés. Ezt egyszerre ugye nem tudjuk se fizikálisan megoldani, sem másképpen. Ez így történt, amikor a kiköltöztetés is volt. Feltehetően a fogorvos fog először ugye költözni. Az ő gépje is speciális karbantartó technikus kell hozzá. Ugye ott ugye levegővel működik a fogorvosi szék, stb. Tehát a technikusra szükség van, és utána taktusonként, tehát mintegy egy hónap alatt foglalja el minden orvos a helyét. Hát, hogy most időrendben, hogy a körzeti orvosok lesznek a következők, vagy a gyermekorvos, és így tovább, azt most pontosan nem tudom megmondani, de egy hónap múlva teljesen be lesz lakva az egészségházunk. És én nagyon büszke vagyok rá, hogy ez is az én körzetembe történt, ez egy óriási beruházás volt, önerős, ami azért sok erőnket, energiánkat kivett belőlünk, de megérte, gyönyörű lett. A környezet, ugye a külcsíny az hozzátartozott, mert nagyon mostoha körülmények uralkodtak ott, ugye. 3 évvel ezelőtt a kampányt én éppen ott kezdtem az egészségház sarkánál, és annyira talán nem is lett akkor mutatva, de hát az ott lakók, illetve a budakalászak tudják, hogy nem lehetett mihez hozzányúlni már az utcán is. Aknafedők álltak ki a gépkocsi parkolástól kezdve, az utca foltozása, és hát maga a rendelő épülete is, egy örökös gonddal néztünk volna szembe. És akkor még szeretném megemlíteni, hogy ugye a kábel televízió hálózatunkat adtuk el, ami nem volt olyan korszerűnek mondható, mert ezt a polgármester úr Krepárt Tamás jóvoltából sikerült 268%-os áron eladnunk, és ezt fordítottuk arra, illetve hát ki kellett még egészítenünk, mert már a bontási munkálatoknál olyannal találkoztunk szembe, hogy a 70-es években épült alapot benne kellett hagyni a földben, mert elég laza szerkezetű volt, illetve a régi épületnél az a 30-as években valamikor épült a gyermekorvosi taktus, ott pedig egy ilyen korhadékony szerves anyag volt olyan 3-4 méteres mélységben, amire szintén hát ugye problémás építkezni, és akkor lett megtalálva ez az egészen új eljárásnak mondható mikrocölöpös megoldás, ami szintén egy picikét megdrágította, mint egy 240 valahány mikrocölöpön áll az egész épület. Most erről ennyit tudok elmondani, illetve hát az új bútoroktól kezdve mindenki új bútort kapott, úgyhogy hát mi ezt úgy gondoltuk, hogy akkor erre érdemes költeni, a város megérdemli, és az emberek szeretnénk, hogyha inkább az egészség megelőzéssel, vagy éppen csak a kötelezők miatt keresnék fel az egészségházat, mivel volt ugye szűrés is a városunkban, és hát a laboratórium kap benne helyet,
És szeretnénk még az emeleten kiadni kisköltség hatékonyságú szakorvosi rendelőnek a helységeket. Itt én úgy tudom, hogy lesz pszichiátria. Úgy néz ki, hogy olyan 400 budakalászi, akkor megoldódik a gondjuk, tehát nem kell eljárni máshova, körülbelül ennyi beteget érint, illetve hát nem mindegyik beteg, de hát aki ugye ilyen problémája van, és ezen kívül még reumatológia lesz. Most még a három megüresedett helyre nagyon szeretnék, ahogy hallom, például egy nőgyógyászatot, de hát ez ugye eszközigényes, ez olyan 2 millió forint egy közepes vagy egy jobb minőségű ultrahangkészülék, de hát bízunk benne, hogy ez OLP által támogatott dolog, hogy sikerül megszereznünk, jó hír lenne ez a hölgyeknek, és hát egyéb szakorvosok, talán egy szemészet is nagyon jó jönne, vagy próbálunk rá keresni megfelelő szakorvosat, egy bőrgyógyász, hát tehát ilyen kis eszköz hatékonyságban gondolunk a szakorvosi rendelőben. Büfé lesz még ezen kívül, tehát ha esetleg valaki megszomjazna, vagy egy kávét szeretne inni, vagy szendvicset enni, úgyhogy gondolom, hogy jó ellátása lesz a büfének. Hát most ennyit tudok erről elmondani, és egy kisebb fajta kis parkot is építettünk, ugye 52 gépkocsi parkolóval, külön az orvosoknak, mintegy 70 darab fát ültettünk el, illetve 600 cserje került elültetésre. És hát ugye a Klisovác utca is teljesen megújult, és most még tervben van egy kis híd építése, és ez hol épülne meg ez a kis híd, és miért volt ez fontos? Ez, ahogy a kedves tévénézők visszaemlékeznek rá, van egy gyöngykavicssal feltöltött rész, és jó szerével pontosan a gyógyszertárral szembe lesz fölhelyezve. A híd megvan, fizikailag megkaptuk, köszönet érte az óbjáruháznak. De még hatósági, meg egyéb papírmunkák vannak hátra, szerettük volna már oda helyezni az átadásra, de ez még emiatt nem jöhetett létre, mert sajnos elég komoly tortúrákat okoz ez nekünk, tehát jogi, meg egyéb hivatalos útvesztő, de amint megkapjuk az engedélyt, napokon belül föl lesz téve, ez a kis két személyes kis fahidat kaptunk. És végül még egy kérdés, hogy van-e most a körzetében bármi olyan aktualitás, amivel a lakosság megkereste, vagy ami most különösen fontos lenne, vagy bármilyen visszajelzés érkezette? Igen, hát leginkább a körzetemben Erdőhát utcáják panaszkodtak a nagy forgalomra, illetve a rossz útminőségre, de az Erdőhát utcával sajnos ott olyan gondunk van, hogy az egy nagyon hosszú utca, és jó szerével az egyik oldalon, illetve mind a két oldala belterület, de az egyik oldalát lakják javarészt, a túloldalát pedig nem. Na most, amíg ezek az emberek nincs egy olyan 70%-os összefogás, tehát hogy hozzá tudnának járulni az úthoz. Illetve még az utca végén telek problémák is vannak, tehát nincs meg a megfelelő szélessége az útnak. Tehát ott egyéb közműveket minden kell áthelyezni, vízelvezetésről gondoskodni. Tehát addig nem is tudunk ebbe gondolkodni, mert ez olyan horribilis összeg lenne. Nagyon hosszú ez az utca, és mondtak ott hideget is, meleget is nekem, de egyelőre, amíg nincs a lakosság részéről, meg az a kellő támogatás, nincs annyi forrásunk rá. Uniós pályázatba esetleg, de nem nyílik sajnos uniós pályázat se. Tehát belátható időn belül sajnos oda nem tudom megígérni az új utat. Ott egy teljesen új utat kellene csinálni végig, megfelelő alappal, vízelvezetésekkel, és az nem könnyű és nem olcsó dolog. Köszönöm, hogy itt volt, és további jó munkát kívánok. Köszönöm, hogy itt lehettem én is. Idén tavasszal alakult a Jazz Serum zenekar, amíg friss együttes, sikeres koncertet adott a Kóskároly Művelődési Házban július utolsó előtti hétvégéjén. Nagyszámú közönség előtt adott koncertet az idén tavasszal alakult Jazz Serum zenekar. Vezetőjük Török Péter a koncert előtt mesélt a Jazz Serum születéséről. Az ötlet úgy jött, hogy van nekünk egy másik felállásunk, az Ice Cream Blues Band, ahol ilyen nagy nevekkel zenélek együtt, a Török Ádám, Török Viktor, Felkai Miklós, Németh Karcsi, tehát csak Mukferi,
bluesokat játszunk, inkább rhythm bluest és sok cream számot. De hát nekik annyi buliuk van, hogy borzalom, az Ádámnak most nagyon-nagyon jól megy, és én mindig szerettem ezt a jazz-rockos változatot, már a 60-as évek végén is már kacsingattam ez a zene felé, és most eljött az a idő, hogy azt mondtam, na jó, van, akkor most csinálok egy másik zenekart is, és hát nekünk ez az otthonunk, ez a faluház, tehát én mondhatom, hogy itthon vagyok, és így vagyunk most itt. A dallamos zenére mentünk rá, megmondom őszintén, hogy annyi jó zenekar van, nagyon sok fiatal jó zenész van ráadásul, akkor rengeteg tátogós van, és azt mondtam, ezekkel a fiúkkal leültünk, és átbeszéltük, hogy melyik azok a számok, melyik az a stílus, amit mi meg célozunk magunknak, és tulajdonképpen ez a gitárra, billentyűre és szaxofonra, szólókra épülő dallamos zene, ez a mi világunk. És ezt fogjuk ma este előadni a közönségnek. A csapat tagjait Török Péter kereste meg, mindenki igent mondott a felkérésre. Engem telefonon megkerestek, hogy lenne kedvem elvállalni egy ilyen jazz-szerű felállást, és nekem nagyon fetszik ez a zene. Szeretem a halk, finom, ilyen smooth zenéket, és ezért bevállaltam. Ez az első buli, meglátjuk, hogy ott sikerül. Engem is telefonon kerestek, régóta jazz-rockot játszok, rockot, jazz-zenét. A gitáros a Józsi hívott, és a Peti rajtuk keresztül. Vannak kedvenc számaitok? Természetesen van, de hát most az egész műsort áttekintve mindegyik jó muzsika. És nem könnyű. Nem könnyű eljátszani. Jól. Van egy fantasztikus szerkód, legalábbis a Péter azt mondta. Van egy fantasztikus? Ja, hát ez nem fantasztikus, hát egyszerű technika kérdése. Egy Trigeller dob, elektroakusztikus, én úgy hívom. Én csináltam, úgyhogy majd meghalljuk, hogy szól. Mennyire tudtad az ízlésedet a számok kiválasztásánál érvényesíteni? Ez a Péter zenekara elsősorban, tehát ő a úgynevezett főnök, és a de hátul. Na, mindegy, tehát, hogy ő a zenei kitalálója ennek az egész zenekarnak és a számuknak is, hogy mit játszunk, hogy játszunk, a többiek meghallgattuk, megnéztük, megbeszéltük, és akkor így jöttek össze a nóták. Hát szeretjük a nóták legnagyobb részét. Volt valami, ami azért odafigyelést vagy egy pici nehézséget okozott? Mindegyik nagyon sok odafigyelést okoz, mert eléggé friss a zenekar. Tehát tudni kell, hogy nagyon-nagyon spontán és nagyon-nagyon ott születnek majd a zenék. Neked van mumusod? Nincs mumus igazán, hanem mivel nem tudtunk próbálni technikai okok miatt, ezért effektív most összejöttünk délután, egy ilyen röpke, gyors próbát ejtettünk, és hát a bulin majd ki fog derülni az, hogy itt tulajdonképpen mennyire jön ki a talentum. Mert ugye ez nincs most nagyon-nagyon összegyakorolva. A formáció legfiatalabb tagja Bartók Máté, aki csak névrokonságban áll a nagymúltú zeneszerzővel. Hát én zenéleg mindenevő vagyok. Nekem nincsenek olyan, hogy egy stílust vagy valamit elítélek. Nekem ami tetszik, az tetszik. Tehát rock, blues számokból is nagyon sokat tudok mondani, ami tetszik nekem, de akár más stílusokban. Tehát én mindenevő vagyok. Szóval bejön ez a vonal. Megmozgatnak ezek a számok, amik, ez a 21, ha jól tudom, szám, ami a mostani repertoáron van, mindegyik egyformán? Hát az nem egyformán, persze, nem. Van, amelyik jobban tetszik, van, amelyik kevésbé, de igazából mindegyik valamilyen érzést kivált bennem. Azt nem mondom, hogy mindegyik teljesen pozitív, de ízlések is pofonak. És mit tesz egy fiatal szaxofon virtuóz, amikor az öregek beválasztanak valamit, ami annyira nem találja el? Hogyan lehet hozzányúlni egy ilyenhez? Hát én ezekhez mindig úgy állok hozzá, hogy van egy feladat, amit meg kell csinálni. Tehát, hogy van egy zene, ami nekem nem tetszik, vagy valami az eleinte nem tetszik, az nem jelenti azt, hogy nem jó. Tehát, és csomósz van, hogy később jövök rá, hogy ebben vannak értékek, amik igenis jók, és érdemes velük foglalkozni, akár technikailag, akár hangulatilag.
lehet újakat találni mindegyikben. Szóval én így, hogy alapból elutasítsak valami feladatot, így nem állok hozzá így semmihez. Még a kedvenced vagy kedvenceid? Kedvenceim? Hát... Van az a Deodátus szám, amivel nyitni fogunk. Az a kedvencem. Oh!
A repertoár összeállítása természetesen a zenekar vezetője, vagyis Török Péter feladata volt. Kiválogattam körülbelül 40 számot, és a 40 számból állítottuk össze azt a repertoárt, amivel elkezdünk majd turnézni, megyünk külföldre is, tehát nehéz dolog különben sok jó számból kihúzni sok jó számot, de remélem, hogy a közönségnek meg fog maradni az a tudat, hogy ez egy finom, kellemes zene, és máskor is el fognak jönni. A kiválasztott 21 dal inkább vidámabb hangvételű, tette hozzá Varga József szólógitáros. Péter mindig szigorú egyébként, természetesen. Na de hasonló ízlésünk zeneileg, úgyhogy így segített ez a történet. Az volt a fontos, hogy ne legyen szomorú, vidám kis dalok ezek. Neked melyik a kedvenced? Hát 21 dal van, az a 21. A Dorsz hogy jött a buliba? Dorsz, azt már a Török Ádámmal mi tervbe vettük, hogy azzal a számmal valamit fogunk kezdeni. És most itt volt az alkalom, nagyon jó billentyűsünk van, a Kalmusz Józsinak pedig jó az orgánuma, a Józsi gitározik benne finomat, megy feszesen a ritmus, nyomjuk a groove-ot alá, tehát ennek a számnak itt kell lenni. A többi Dorsz számot érdekes, hogy nem szeretjük, de ez valahogy bennünk van, azok a fülnél fülmászó dallamok, amiket ott virgázik a billentyű, az nagyon-nagyon jó. És mi lesz a jövő? A jövő az, hogy elkezdünk dolgozni. Józsi bányába dolgozik, én téglagyárba, viccet véletéve. Tehát a hangszerekkel kell kezdenünk valamit, és csináljuk. Muszáj a zene. Anélkül nem tudunk élni, és ezért a zenekarnak is ez a neve, ez a frappáns név, ez a Jazz Serum. És hogy kerültek a srácok a bandába? Hát a fiúk úgy kerültek hosszas kutakodás után, kezdem a Varga Józsival. Varga Józsi szólógitáros, ő vele már az Ice Cream zenekart, ő vele szerettem volna megvalósítani, közben jött neki egy külföldi hosszú turné. Tehát ő kiesett az Ice Cream Blues Bandből, de mikor hazajött, akkor megvan a telefonomban az SMS, hogy még fennáll az a kérdés, hogy szívesen zenénék vele, és mondom, Józsi, a legjobbkor kerültél a csapatban, mert most aztán tényleg ez a finom kis jazzes, George Benzonos, Lely Claytonos stílus, amit ő szeret, ez nagyon-nagyon kell ide. Kalmusz Józsi, én a Józsival nagyon-nagyon sok formációban már próbálkoztunk, voltunk zenekarban együtt, és a Józsinak az orgánuma kimondottan ehhez a stílushoz való. Szerintem, hogyha sokáig tudjuk ezt együtt csinálni Józsival, akkor ismételten, mint régen az M7-esbe, a háziasszonyoknak a kedvence lesz a Józsi, az biztos. Van még egy háziasszony kedvenc, a Magi Krisztián, mert olyan jó neve van, hogy Magi, ugye hát levespor, meg ételízesítők, minden, ez volt a reklámhelye, majd kérünk a Magitól egy kis pénzt. Tehát akinek ilyen jó neve van, és ilyen jó keze van, görcsbe akad a keze, és úgy zongorázik, úgy billentyűzik, fantasztikus. Tehát őt a Józsi hozta a Varga Józsi a zenekarba. A Bartók Máté a legfiatalabb, a szaxofonos, neve is nagyon jó. Ez ugye egy híres zeneszerző a Bartók. Rokonság van véletlenül, azért mondod? Nem, ez azt mondta, hogy ő nincs rokonságban, de hát szerintem biztos, hogy rokonságban van. Na a lényeg az, hogy a Máté egyszer a Muck Feri helyett ugrott be beúróként a Ice Cream Blues Bandbe, és egy nappal a fellépés előtt kapta meg a anyagot tőlünk, és próba minden nélkül játszottunk a Mátéval, lekottázott magának mindent, olyan aranyos srácot, és a közönség rögtön befogadta. Úgyhogy a Mátét én nem is engedném el sehova se, tehát a Máténak itt van velünk a helye. Annak ellenére egy hatalmas korkülönbség van köztünk, de hát a Mátét az nagyon-nagyon szereti az egész zenekar. A dobosunk
most jött haza a Korfűről, a Juhász Jani, mindjárt ide is csalom a Jánost, ő és nagyon feszesen dobol, nagyon-nagyon jó nekünk ebbe a stílusba, hogy itt ne ingadozzunk, ne csúszunk el a ritmusba, mert azért ez egy nagyon improvizatív zene, tehát ide kell egy olyan, mint egy tak. Tehát is Jánosba találtuk meg, őt egy jó barátunk ajánlotta, és rögtön összebarátkoztam én a Jánossal, mondhatom így. Tulajdonképpen nagyon sokat segít én nekem a zenekarba. Én nem vagyok egy számítógép zsonglőr, és hát itt a zenekar mögött azért kell egy iszonyú komoly adminisztratív, irodai háttér, aki tudja a számokat elküldeni a fiúknak, hogy akkor ezt nézzük meg, azt nézzük meg. Én nagyon-nagyon örülök a Jánosnak. Kedves nézőink, a folytatásban megnézhetik az Egészségklub előadását, de koncerteket is hallgathatnak majd. Telefonszámunk 303-287, e-mail címünk pedig info@vkctv.hu. Munkatársaim nevében is köszönöm megtisztelő figyelmüket, viszontlátásra!